akkor elérkeztünk a főszolgálathoz, aminek a címe: emeljétek fel a hiteteket a szellemi horizontra. Ez a cím egy, nagyon megérintett, mert olyan hitben járt és olyan bizalommal volt Jézus az Atya felé, hogy bárhol, ahol járt, tanított, prédikált, és csodák történtek rajta keresztül, nagyon sok csoda. És ugye ő olyan hitben járt, hogy ami példaértékű volt, és ránk hagyta ezt a hitet, hogy mi is így higgyünk. És ebben a bizodalommal, reménységgel legyünk az Úr felé. És fel szeretnék nektek olvasni a János evangélium 16. része, 23-24-es vers, amely így szól. És azon a napon nem kérdeztek majd engem semmiről. Bizony, mondom néktek, hogy amit csak kérni fogtok az Atyától az én nevemben, megadja nektek. Mostanáig semmit nem kértetek az Atyától az én nevemben. Kérjetek és megkapjátok, hogy a ti örömötök teljesek legyenek. Halleluja! Tehát ugye Jézus nevében kell kérni, vagy imádkozni, és hát mi ezt gyakoroljuk, és mindig választ kapunk az Úrtól, és válaszol a Szent Szellem. De valóban ahhoz kell az, hogy imádkozzunk, hogy legyen a belső szobánkban, úgy igazán éljünk az Úr jelenlétébe. És ez a vágyódás, ez, ha beindul ez a folyamat bennünk, a lelkünkbe, szellemünkkel, az Úrral, a szellemben az Úrral, akkor előbb-utóbb már függővé fogsz válni ettől. Tehát a minden pillanatod attól fog függni, hogy te az Úr jelenlétébe legyél. Erre fogol vágyni mindenhol. És ennek ki kell alakulni. És a például a horizont, az egy olyan rész a Földön, ahol úgy mondják, hogy a Föld és az ég úgy néz ki, hogy összeér. És nekünk is, nekünk is úgy kell lenni az Úrban, hogy összeéljünk a Szent Szellemmel, hogy tudjon bennünket vezetni. És ebben az utolsó időszakokban, amikor élünk, azt mondja az ige, hogy még az a gonosznak olyan erős lesz az ereje, hogy még a kiválasztottakat is el fogja téríteni, és félre fogja vezetni. És azért nagyon fontos Szent Szellemmel való kapcsolat, hitben és imádságban, hogy ne legyünk rövidlátók és vakok, hanem hogy tudjunk látni tisztán és józan. És ugye minden nap, amikor élünk, dolgozunk, emberek között vagyunk, könnyen elfeledkezhetünk erről. De hogyha imádságban jársz, tehát kéred az Urat, tehát ő meghallgatja, te neked ez a szükséged, az a lelki épülés, szellemi és lelki épülésedben szükséged, és a szükségeinket, azokat betölti az Úr. És amikor kérünk az Úrtól, én nem azt mondom, hogy most ilyen világi dolgokról beszélek, hanem inkább a szükségeink. De hát, hogyha te igaz ember vagy, és igazságszerető, akkor olyanokat is fogsz kérni, akkor nem fogsz egy Lamborghinit kérni például, vagy egy olyan dolgot, ami Isten ellen van, tehát ilyen bálványimádásba vinne például. Tehát Isten lát bennünket, hallgat bennünket, és a imádkozás az Úrral való beszélgetésed, az Úrhoz a beszéded, és ő hallja, azt is hallja, amit mondjuk nem teljes szívből úgy érzed utólag, hogy nem úgy imádkoztál, hogy ott leborultál az Úr előtt, hanem csak elmondtál egy imád, azt is hallja. Csak az nem mozgatja meg, mert ő az eredeti, a szív, az igaz szív mozgatja meg Istent.
És ezekben az utolsó időkben ugye az igazak, azok még jobban azt mondja az ige, hogy fénylenek. És a világ még jobban fogja látni, hiszen minél jobban gonosz a világ, annál jobban látszódik ki az igaz. Mert annál attól másabb, attól különlegesebb is, de ez a különleges, ezt jól értsétek, az Úrban, nem abban, hogy most ő valamiben olyan különleges, hanem az Úrban az. És nézzétek meg a mai kereszténységet és a mai egyházat, hogy az igazak nincsenek elfogadva. Az igazság szerető embereket nem akarják befogadni. Viszont a hamisságot, a világot, a tévtanítást, azt mind elfogadják. És kompromisszumot kötnek szellembe ezekkel a fejedelmekkel. És leuralják a gyülekezeteket, leuralják a népeket, az országokat, városokat, és teljesen átveszik az irányítást. Nézzétek meg azt, hogy egy pár év alatt milyen rombolás és milyen szintre tudott jutni például a Jézabelnek a szelleme. Például a homoszexualitással kapcsolatban az egyneműség. Ugye? És egy pár év alatt alakult ki, és már mindenhol elfogadott szinte. Hát ez a gonosznak az ereje. Ez a gonosznak a munkája. És ugye, ha még ennek tetejére még a kereszténység gyenge, tehát Isten népe gyenge, akkor nem is kell rajta csodálkozni, hogy eddig jutott a gonosz. És ugye, hogy nincs hang, akkor meg főleg beindul a gonosz. Hát látja, hoho, csó, most mehetek igazán előre benne, amit én el akarok érni. És robog az útján. És húzza magával a népet. És egyre több-több ember a pokol felé tart ezáltal. Ezért kell az igazság emberének mindig résen lenni is, és szolgálni. És minden helyzetet kihasználni akár, hogy még egy lelket is megmentsen. Nézd meg, a sátán kihasználja. A sátán elhozta a prófétáját ennek az évszázadnak. Fel is mutatta, és tévhittetést csinált az egész világon. Nostradamus. Ő az asztrológiát és a Bibliát együttvéve profétálta meg a jövendőlést, hogy mi lesz a jövőbe. És a 2000. évforduló volt, tehát a 2000, 1999 után, a 2000-es év, tehát a 20. évszázad, ugye? Igen. Volt az, hogy akkor jön el a világ vége. És én emlékszem rá, hogy 99-98 környékén, tehát előző két évben mindenhol ez dübörgött. A Nostradamusnak a proféciája. És elhitetett mindenkit, mindenki erre figyelt, és rettegtek az emberek Magyarországon is, hogy 2000-ben a évfordulón, tehát a szilveszterkor, új évkor, világvége lesz. És azt írja az ige a Bibliában, ezekről a prófétákról, hogy a Mózes 5. könyve 13-ban, első résztől, mikor te között egy jövendőmondó vagy álomlátó támad, és jelt vagy csodát ad néked, ha bekövetkezik is az a jel, vagy az a csoda, amerről szólott, vala néked, mondván kövessünk idegen isteneket, akiket te nem ismersz, és tiszteljük azokat. Ne hallgass eféle jövendőmondásnak, beszédeire,
vagy az eféle álomlátóval. Mert az Úr, a te Istenetek kísért titeket, hogy megtudja, ha szeretitek-e az Urat, a ti Isteneteket. Teljes szívetekből és teljes lelketekből szeressétek. Az Urat, a te Isteneteket kövessétek, és őt féljétek, és az ő parancsolatait tartsátok meg, és az ő szavára hallgassatok. Őt tiszteljétek, és ő hozzá ragaszkodjatok. Hallod? Ő hozzá ragaszkodjatok. Őt tiszteljétek, és teljes szívvel őt szeressétek. És azért függ össze ez a szolgálat, ebben a szolgálatban a hit, az imádság, és a hamis proféta, és a hamisság a világban, a kereszténység között, mert az igazaknak látni kell mindezt. És az igazaknak józannak kell lenni, és tisztánlátónak. Ahhoz, hogy tudjon bennünket vezetni a Szent Szellem, mert ha nem vezet bennünket a Szent Szellem, akkor mi is ki vagyunk téve a gonosznak. És homályban tapogatózunk. Sötétben. És nézzétek meg, a új fordítás azt írja, hogy a proféták, a hamis proféták, nem a jövendőmondók, meg a varázslók, mert más helyen azt is írja, hogy varázslók, hogy milyen komoly, beigazolódott. Nézd csak meg, akkor sehol nem lehetett hallani, én emlékszek rá, az asztrológiáról Magyarországon. Nézd csak meg, hogy el van teljedve. Még a keresztények is hisznek benne. Akkor nem igaz, hogy a hamis proféták megjelentek? És hol vannak az igaz proféták? Az igazi proféták. Miért nem fogadja be a kereszténység, a Isten népe, miért nem fogadja be az igaz profétákat? Miért gyávák a pásztorok saját magukkal szembenézni? Miért gyávák az emberek szembenézni magukkal? Mert tudják, hogy köztük jár egy proféta, de annak ellenére is elutasítják. És ez olyan bűn az Úr előtt, ami nem egy szokványos bűn, hanem duplán felelősséggel tartoznak a lelkekért azok a hamis pásztorok, akik elutasítják az igazokat. Tehát nagyon fontos az, hogy lássunk az igazság szemével, és hogy fel tudjuk ismerni. És ugye én például az asztrológiának a démonával meg voltam kötözve. Én a jóslásba hittem. De nem olyan szinten, hogy elolvastam a újságba a horoszkópomat, hanem én megfejtegettem a csillagállások által, és a bizonyos szimbólumok által az életemet, hogy miről szól és hogyan alakul az életem e hamis tanításban. Persze eredeti és tisztán látható választ soha nem adott, csak mindig ilyen kételyekbe tett. De olyan szinten benne voltam, hogy tele volt minden az egész szobám festve és rajzolva azokkal a szimbólumokkal és csillagjegyekkel, ami az asztrológiához tartozik, és a szabadkőművességhez. És ugye előbb-utóbb még bele is tud őrülni az ember. Mint hát persze, hiszen démonok irányítanak. De én ebből szabadultam, és ezeket a és én fel tudtam ismerni azt, hogy ez hamis, és idegen, és nem kedves Istennek. De azért, mert megvan írva. Tehát az igazságnak hittem. És persze ugyanígy megszabadulhat bárki, csak ahhoz alázat kell, és felismerés saját magával szemben, és önmagával szembenézve, mert hogy ő valamitől meg kell szabadulnia, tisztulnia. És hát ugyanígy voltam én is. Aztán, hát nézzétek meg, hogy elvakította a világot az asztrológia,
hogy még a háborúkat is a politikusok, az országoknak kormányzói erre építették fel. A Nostradamusnak a proféciájára. És megvakította a világot. Tehát a Hitler az ezt a proféciát követte. És erre épített mindent. Ezt a Nostradamusnak a proféciáját. Mert ugye már nem most ért, hanem az 1800-as években ez a hamis proféta. Na hát ez a 2000-es év az meg az volt, hogy a világ vége, tehát abban éltünk, amit ő profétált, azt mondja az ige, ha még be is, meg is valósul, tehát ha beteljesedik, akkor se higgyetek nekik. Miért mondja azt? Azért, mert az úgy tudod felismerni, hogyha valaki igaz, vagy igaz proféta, hogy Isten nevében profétál. És ez még nem elég, hogy Isten nevében profétál, hanem az igazság vonalán profétál. És ez az ember könnyen felismerhető volt egyébként akkor a hívők számára, hiszen nem az Úr nevében profétált. És nekünk az utolsó időben, ahogy a gonosz is leuralja a földet, nekünk, és növekszik az ő rossz, mocskos dolgaiba, nekünk ugyanúgy kell növekedni az Úrban. És ahogy hogy minél előrébb jutunk, és tanulunk, és látjuk, hogy miben haladjunk előre, úgy tud az Úr megáldani bennünket. És hát nekünk is ugyanígy kell előre menni, sőt, nagyobb fokozattal, nagyobb erővel, a Szent Szellemnek erejével. De ahhoz nem járhatunk külön utakat. Csak úgy, hogyha egységesen az Úr igazsága szerint járunk. Mert Istennek az a legfontosabb, hogy együtt tudjunk lélegezni szívben, szellemben. És a gonosz mindent bevet. Beveti azt, hogy az igazak ítéljék egymást, elítéljék egymást, vádolják, újjal mutogassanak. Nem kell ahhoz úgy mutogatni fizikálisan, elég, ha magadba érzed úgy. Már az egység nem tud kialakulni, és ezt a gonosz is tudja, és az Úr is. De hogyha felszabadult vagy, és szabadságban vagy, és az Úrnak a szeretetében, és úgy imádkozunk, úgy dicsérjük az Urat, vagy kérünk bármit is, akkor az Úr Szent Szelleme ott lesz, és cselekedni fog közöttünk. És hát nézzétek meg Jézust is, hogy milyen csodákat tett. Hallod? 4000 főre 7 darab kenyér volt. És nem értették. Nem értették a hívők, hogy miért mondja azt nekik Jézus, hogy adjátok nekik oda. Csak mondta neki, de hát uram, hát ez 20 embernek elég maximum. És megsokasodott a kenyér. Vagy a vizet borrá változtatta. Hát az már milyen csoda. Meggyógyította az embereket. Az ördögöt kiűzte belőle, mindenhol, ahova ment. Ilyen dolgokat tett Jézus. És képzeljétek el, hogy ez a Szent Szellem él velünk is. Hogy ezt teszi velünk. Hogy ilyet tudunk cselekedni. Csak bátorságban kell lenni, és bátran imádkozni bármilyet. És hát olyan, például, hogy úgy írja ez ige, hogy este felé pedig, mikor leszállt a nap, mind ő hozzá vivék a betegeket és az ördöngősöket, és az egész város oda gyűlt vala az ajtó elé. Hallod? Jézus elé egy egész város odaállt. Olyan csodálatosan működött rajta a Szent Szellem, rajta keresztül. És ezt mind, ahogy a tanítványok is megkapták, mi is megkapjuk.
És hogyha bátran, hittel és imádságban, igazság szeretetben kiállunk és előre haladunk, akkor rajtunk is történhet bármi, vagy a mi életünkben is történhet. De ahhoz az Úrnak kell az elsőnek lenni, és mindent háttérbe tenni. De nem úgy háttérbe, hogy ilyen nyögve, hanem szabadon. Tehát pont ez a lényeg, hogy szabadságba tudjunk lenni. És ez az, amikor, ha ebben a szabadságban tudunk lenni, az az, amikor tényleg olyan, hogy olyan nyugodtan, békességben, hiszen ez is a Szent Szellem ajándékai, vagy részei közé tartozik, hogy békességben és szelídségben legyünk. Hát ez a világ már, már sokkal erősebben olyan, hogy háborogjunk, feszültek legyünk, stresszesek, idegesek, ne tudjunk az Úrra figyelni. De a Szent Szellem az olyan, hogy őrá bármikor tudunk figyelni. Hogyha gyakoroljuk, és ővele van kapcsolatunk. És ezt tényleg bárhol meg lehet találni. Ugye mondhatnánk most azt, hogy egy börtönbe, ha bezárnak Isten miatt, akkor valójában emberileg te vagy a legnagyobb vesztes, mert oda bezártak, és hát nem biztos, hogy ki fogsz mostanában jönni. És azt is meg kell, hogy élni, hogy abban a szabadságban ott tudjál lenni, és hogy ott is ne a te életed legyen az első, hanem az Úr legyen az első, és tudjon téged használni az ő akarata szerint. Na hát ez ugye az ő akarata szerint. Ugye ez olyan dolog, hogy ehhez fel kell nőni. Hogy az ő akarata szerint éljünk. Hiszen az már egy olyan szint, amikor tudjuk, hogy mire hívott el Isten bennünket, abban élünk, és abban haladunk előre. És az Úr, ő mindig ott van. Ő mindig meg tud téged érinteni. Attól függ az egész, hogy te hogy állsz hozzá. Lehet, hogy most valaki jöhetett volna az alkalomra, de nem jött. Mert úgy állt hozzá, és Isten látja ezt. De ne váljon akkor az olyan érintést Istentől. Hiszen az Úr látja, hogy az embernek nem első volt az Úr. És a hozzáállásod is egy nem várt eseményhez, ami mondjuk úgy voltál vele, azt is vizsgálja az Úr, mert minden erről szól. Hogy te közel tudjál kerülni hozzá, vagy az ő jelenlétébe tudjál lenni. De ehhez nagyon fontos, hogy a hitedet erősítsd, az imádságodat erősítsd, és gyakorold, tehát kapcsolatban legyél az Úrral, és az igazságnak az útján tudjál járni. Mert ha nem az igazság útján járunk, akkor nem fogunk látni, ahogy már mondtam is. És nézzétek meg, a hamisság útján tartják a pásztorok és a vezetők az Istennek népét. És ezt nem lehet emellett csak úgy elmenni. És nem véletlenül annyiszor ismételgetjük ezt, vagy beszélünk róla, hiszen ez egy óriási nagy baj. Ez egy nagy hiba, szellemi hiba. És akik meglátják ezt, akkor azoknak az a dolguk, hogy erről beszéljenek. Az igazság mellett. Az igazságban. És ugyanúgy van, mint volt. Az Ószövetségben, ahogy megprofétálták. Az most történik meg, hogy meghályásodtak a pásztorok, és a maguk kívánságait követik, és a nép így szereti őket. Ezt írja az ige. Előttünk történik. Na, ez egy igaz profécia. Mert láthatod, hogy megtörténik. És az egész arról szól, egy gyülekezetben, vagy akár legyen egy stadion is, hogy leszálljon a Szent Szellem.
De jól vizsgáljátok meg, hogy igazi, az igazi Szent Szellem száll el. Bizony. És ezek nagyon fontosak, hogy meg tudjunk maradni az úton. Nézed csak az ige, amit ír, hogy kit-kit elragad a sátán. Úgy jár, mint ordító oroszlán. Azért kell stabilnak lenni, és kősziklára építeni a házunkat, szikla szilárdá válni. Istennek, az Úrnak bástyájává válni, ahogy azért máshol írja az ige. Hogy mi legyünk, mint ahogy a tengerparton is vannak azok a fényjelző tornyok. Hogy mi legyünk azok a tornyok. Ha ebbe a korszakba erre hívott el bennünket az Úr, vagy hogy ezt látjuk, már az is egy nagy kiváltságos dolog, akkor minket is erre hív, akkor erre hívott el. És azt kell betölteni, beteljesíteni az életünkbe. Ha meg még nem tudod, akkor kérd az Urat. Ahogy ő is mondja, hogy kérjük őt, és megadja nékünk az ő bölcsessége által. És hát ezek nagyon fontosak. Ezt helyezte a szívemre az Úr, ezt a üzenetet, hogy ami a legfontosabb, hogy kapcsolatba tudjunk lenni hit által, imádság által a Szent Szellemmel. De én nem arról beszélek most, hogy ilyen betegesen imádkozzunk, meg mormoljunk az órunk alatt, hanem én a szívből való isteni kapcsolatról beszélek, és arról, amikor szívből kérünk Istentől valamit. Legyen az bármi. De ő figyel bennünket és hallgat, ez biztos. Az Úr áldjon benneteket Jézus nevében, és ezt szerettem volna megosztani veletek.